Sziasztok! Nagy szeretettel köszöntünk mindenkit, jó reggelt! És a mai különleges napon a Pálinka angyal a vendégem, Zina. És Zina, mielőtt arról kérdezlek, hogy miért lettél Pálinka angyal, a legjobban engem az érdekel, hogy neked mi a civil foglalkozásod. Jó reggelt, Jani, és jó reggelt kívánok mindenkinek! Hát az én civil foglalkozásom, az azt mondanám, hogy én egy ingázó vagyok, ez a legnagyobb civil foglalkozásom, ugyanis azon túl, hogy én képviselem itthon a Pálinkát és a Pálinka angyalságot, külföldön is próbáljuk népszerűsíteni a Pálinkát, illetve van összeköttetésünk egyéb alkoholos italokkal és még kávéval is. Úgyhogy így két laki életet élvén ingázom ide és oda, úgyhogy a legtöbb időmet ezt tölti ki. Úgyhogy akkor a kávék mellett a pálinka a másik dolog, ami ugye a nagy izgalmas kérdés ma számunkra. Hogy jött ez a pálinka angyalság, Zina? Hát ez egy nagyon-nagyon aranyos sztori, ugyanis Kass Viktorral mondanám, hogy úgy ismerkedtem meg, de ez is hazugság, mert már ismertem előtte 10 éve, csak ő nem jött rá, hogy ismer engem. És kézmodelleket keresett tulipán alakú poharaknak a reklámozásához. Úgy gondoltam, hogy hát ez nekem nagyon menne. Aztán utána közölte, hogy ja, egyébként ez már nem aktuális, de ő szeretne egy pálinka angyalt. Hát mondom, jó. És mit csinál egy pálinka angyal? Hát azt mondta, hogy népszerűsíti a jó és kiváló magyar pálinkákat. Mondom, ez egy jó ötlet, főleg azért, mert én nagyon-nagyon szeretem a pálinkát, lelkes rajongója vagyok. És hát aztán ez így sikerült. Oké, ugye én úgy tudom, hogy ugye ennek a pálinka angyalságnak a lényege az, hogy próbáljuk meg még jobban népszerűsíteni a pálinkákat, és próbálsz te egy ilyen pártatlan pálinkás maradni, aki azért próbál minél több pálinkást bemutatni a pálinka szeretőknek, tudom, hogy van egy Insta oldalad is, ugye a Facebookon is megtalálhatók vagytok, ugye én a Kass Viktoron keresztül ismerlek téged is, hogy alakul egyébként ez, hogy mi alapján választotok helyeket, mi alapján mentek és látogattok pálinka főzdéket, illetve mi történik egy ilyen szeánszon? Abban az igazán szerencsés helyzetben vagyok és vagyunk Viktorral együtt, hogy rengeteg meghívást és felkérést kapunk, és ez alapján magánfőzőkhöz, főzdékhez látogatunk el, és ott, ami engem ugye borzasztóan érdekelt, lévén én csak lelkes rajongó vagyok, és úgy gondoltam, hogy ez másoknak is fontos, hogy mi történik tulajdonképpen egy pálinka főzdében, hogyan főzik a pálinkát, és egyáltalán hogy lesz abból a gyümölcsből pálinka, méghozzá kiváló pálinka, és éppen ezért ez nekem nagyon szívügyem volt, és így ez egy szuper dolog, mert amikor meghívást kapunk, és ahova ellátogatunk, ott rendszerint azért a gasztronómia is előtérbe kerül, és rengeteg finomságot kóstoltunk már itt az évek folyamán, úgyhogy hát Szikora Daniéknál volt kenyérlángos, paprikakrém, atya úristen, hát Perkátán Ferénél olyan isteni vadpörköltet ettünk kenyérrel, hogy így Na hát szóval ilyen dolgok történnek egy pálinka angyallal, úgyhogy én nem cserélnék senkivel. Oké, csak mi a titok el mögött, tehát hogy mi alapján tényleg, mi a tudományos magyarázata, hogy eljuttok Perkátára, hogy eljuttok Bánkra, hogy még egy, nem tudom, hogy hova, tehát hogy mi alapján választotok? Legtöbbször mondom a meghívás alapján. Tehát olyan szerencsés helyzetben vagyunk, hogy meghívnak és megkeresnek bennünket, hogy látogassunk el hozzájuk, és pont ezért ezek az alkalmak mindig nagyon-nagyon különlegesek, és nagyon-nagyon jók. És ezért szerintem, mivel hogy mi oda megyünk, ezért utána nekem már könnyebb a pálinka angyal túrákon ezeket ugye népszerűsíteni, hiszen már voltam ott, hiszen már tudom milyen a vendégszeretet, tudom milyen a pálinka, úgyhogy ezek így működnek. És amúgy, mielőtt te elkezdted a pálinka angyalságodat, neked volt valami kapcsolatod a pálinkával, Zina? Hát, szerintem olyan, mint mindenki másnak, akik a guggolós és kerítésszaggató pálinkákat megkóstolták, és éppen ezért nekem maximálisan szívügyem az, hogy a minőségi pálinkák felé és a minőségi pálinka fogyasztás felé tereljük az embereket. És ne az legyen, hogy bemennek egy üzletbe, és akkor az ár alapján azt mondják, hogy na, ez jó lesz. Hát ne így döntsünk a pálinka vásárlásról.
Úgy tudom, hogy neked az egész történelmed, a pálinka angyalságod, az Perkátán indult. Ez igazából ez a Pavlicek féle perkátai pálinka verseny, ami az első szeánszod volt, vagy tehát, hogy mi a kezdet? Hogy indult? Nagyon jó kis információid vannak, úgyhogy szerintem neked besugóid vannak valahol Perkátán is. Igen, ez így indult. Perkáta volt a beavatás, a mélyvízbe dobás, ahol én először váltam így pálinka angyallá hivatalosan. A Pavlicek Csabinak ugye a versenye volt. Nagyon-nagyon klassz volt, és nagyon jó élmény volt. Ez többszörösen is egy pozitív sok volt nekem, hiszen akkor ismertem meg a pálinka főzők, pálinkások egy részét, illetve rengeteg isteni párlattal és pálinkával találkoztam. Nem utolsó sorban ott ünnepeltem az egyik kerek születésnapomat, úgyhogy ez egy nagyon jó buli volt. És ez, akkor te voltál a Perkátai Pálinka versenynek a házi asszonya, vagy mi volt a szerepet? 2019-ben igen, én voltam a Perkátai versenynek a házi asszonya, ez egy nagyon megtisztelő felkérés volt, és nagyon élveztem is, nagyon-nagyon szuper volt, úgyhogy remélem, hogy lesznek még hasonló alkalmak. És mit csinál egy pálinka versenyházi asszony? Kóstol, vagy csak beszélget, vagy felvezet, vagy mit csinál? Kóstol, de hogy kóstol, sose kóstol, nem, olyan nincs is. Természetesen kóstol is, illetve én vezettem úgymond ezt az eseményt. Tehát szó szerint én voltam a házi asszonya, úgyhogy így. Akkor ez ugye egy 2 éves történet? Hát azt nézzük, akkor ez 2019 volt, igen, 2020 van az idén, 2018-ban voltam ott először, úgyhogy igen. Oké, szuper, és azóta azért sokszor lehet vele találkozni, én láttalak már YouTube-on is, meg itt-ott, amott, és láttam, hogy a pálinka különlegességek könyv bemutatásában is részt vettél, akkor láttalak pálinkát kóstolni is. Hogy milyen jellemzően milyen feladatokat lát el egy pálinka angyal, mióta megszületett? Minden olyat, ami a pálinkához kapcsolódik, illetve a pálinkához és a gasztronómiához is kapcsolódik. Például szerintem az egyik nekem nagy kedvencem, ugye Prohászka Béla úr, akivel már főztünk együtt, sőt, egy héttel ezelőtt együtt főztünk Békés Csabán is, egy szakácskönyvhöz. Igazából milyen feladatokat lát el egy pálinka angyal? Tényleg minden olyat, amiben a pálinka benne van. Házi asszonykodik, kóstol, rengeteget tanul, látogat főzdéket, beszélget főzőkkel, mesterekkel, sőt olyanokkal is, akik hasonlóan amatőr rajongók, mint ő. Mégis én tovább kíváncsiskodok, tehát akkor beszéljünk egy konkrét dologról, nem tudom, válaszunk ki egy főzdét, ahol jártál, hogy ott mi van? Tehát, hogy végigmentek a főzdén, vagy együtt pálinkáztok, vagy egyedül mész, vagy a Viktorral mész, tehát, hogy képzeljük ezt el? Ezt mondjuk például Pak Gabinál voltunk látogatóban, és természetesen ilyenkor együtt megyünk Viktorral, hiszen Viktor felelős a rólam készült kiváló képi és hangi anyagokért, úgyhogy ez mind neki köszönhető természetesen, meg hát nagyon sok tudás, amit ő csöpögtetett az én kis kemény fejembe. De ez úgy zajlik, hogy lemegyünk, benézünk a főzdébe, ott elmeséli, például Gabi elmesélte nekünk, hogy mi, hogyan történik, mire kell figyelni a pálinka főzéskor, tényleg hogyan lesz abból a gyümölcsből pálinka, illetve természetesen kóstolunk is, és beszélgetünk nagyon sokat arról, hogy ő hogyan került a pálinkához közel, hogyan lett a pálinka szívügye, neki mi a kedvence. Úgyhogy ezek a látogatások körülbelül így zajlanak, és mondom, természetesen mindig előkerül egy kis finomság is. ami ugye nekem szintén szívügyem. Úgyhogy én nagyon szeretem a pocakomat, úgyhogy. És még egy kérdés ezzel kapcsolatban, hogy ugye az én követőim között sok magán- és bérfőzde, meg kereskedelmi főzde is található, hogy amúgy ez egy kereskedelmi bérfőzdének milyen hozzáadott értéke van? Tehát, hogy ti utána ezt hol teszitek közzé, hogy hol látja ezt a nagy közönség?
Mármint úgy gondolod, hogy ezeket a látogatásokat, illetve interjúkat? Igen, tehát hogy gondolom, hogy nem csak azért van, hogy a saját szórakoztatásotokra, vagy lehet, hogy ezért, de ennél szerintem gondoljuk ezt tovább. Nem, természetesen nem, hanem legfőképpen azért, hogy megismerje a közönség azt, hogy milyen kiváló főzdékmesterek, pálinkafőzők vannak, és milyen kiváló pálinkáink vannak, illetve hogy hol lehet ezeket megvásárolni, természetesen nálunk is, de hogy hol lehet ezeket megvásárolni, hova érdemes ellátogatni és megnézni a főzdéket. Nyilván ezeket az adásokat, illetve az erről készült kép és hanganyagokat megtaláljátok a pálinka.online-on, megtaláljátok a Pálinka Angyalon, ugye az Instán, a YouTube-on is, úgyhogy rengeteg helyen találkozhatnak és találkozhattok velünk, hál' Istennek. Vannak egyébként pozitív visszajelzések, vagy akár negatív visszajelzések? Abszolút vannak, pozitívak leginkább. Természetesen volt már olyan, hogy kaptunk olyan visszajelzést, amiben azt mondanám, hogy némileg kritikával illettek bennünket, de ez természetesen sosem baj, mert a kritikát azt érdemes elolvasni és megfogadni is. Én azt tapasztalom, hogy egyre többen érdeklődnek. Volt olyan, aki például külföldi vendég volt, tavaly látogatott Magyarországra, és írt nekem a Pálinka Angyal oldalamon, hogy segítsek neki, mert hogy ő itt és itt van, és milyen főzdét vagy milyen helyet ajánlanék neki, ahova ő el tud menni és tud pálinkát vásárolni, illetve mi az, amit én ajánlanék pálinka. Úgyhogy ezek egyre-egyre szaporodnak, hál' Istennek, és ez nagyon jó visszajelzés nekünk. Jó, kettő dolog van még a nagyon fontos, az egyik a gasztronómia a pálinkával egybekötve, és erről is szeretnék picit bővebben hallani rólad, azt tudom, hogyha minden, ha a csillagok jól fognak állni, akkor a Gyulai Pálinka Fesztiválnak lesz egy ilyen kísérő rendezvénye, a Körte a konyhában címmel, ami a neked a nagy jelentős szereped lesz ebben, hogy erről is, meg arról is, hogy ez a gasztronómia hogy jön, és milyen ételeket főztetek, vagy csináltatok együtt ezeknek a keretein belül? Jó, akkor haladok sorjában. Akkor kezdjük a Gyulai Pálinka Fesztiválon belül, most a Körte a konyhában lesz a kísérő rendezvény, aminek én leszek majd a háziasszonya. Barna Ádámmal, Fabuja Attilával és Balogh Lászlóval fogunk együtt főzőcskézni a konyhában. Tavaly és tavaly előtt volt a Szilva a konyhában, illetve a Baracka konyhában, ahol Prohászka Bélával együtt főztünk. Ez nekem azért nagyon szívügyem, mert azt gondolom, hogy a pálinkát önmagában, főleg külföldön elég nehéz népszerűsíteni. Azért ugye a külföldiek nem nagyon vannak ehhez az alkoholfokhoz szokva, nekik ez egy picit nehezebben befogadható, viszont úgy gondolom, hogy a gasztronómián belül sokkal-sokkal könnyebbé és elérhetőbbé tesszük a külföldi vendégek számára is, illetve nem utolsó sorban remekül fel tudja dobni az ételeket, az édességeket a pálinka, és egészen kiváló, csodálatos alkotások születnek, ami szemnek és ízlelő bimbóknak is becsületére válik. Úgyhogy én nagyon-nagyon várom, és ahogy te mondtad, reméljük a csillagok állása is úgy lesz, hogy ez létre fog jönni. A következő kérdésedre válaszolva, így a gasztronómiával kapcsolatban, ugye most legutóbb Prohászka Bélával főztünk Békés Csabán, ott én például készítettem császármorzsát ribizli pálinkás ribizli lekvárral, ami nekem nagy-nagy favoritom, és hát nagyon remélem, hogy mások is el fogják készíteni, és meg fogják kóstolni. Amúgy te ilyen minden nap főző vagy? Tehát, hogy jó háziasszony a konyhában, vagy pedig ilyen műkedvelő? Hát jó háziasszony, nem. Hát pálinka angyal vagyok, konyhatündér nem, sajnos. Ne neves, ezt kedves barátaim nagyon, nagyon tudják, és el is fogadták, de egyébként egyre többet és többet vagyok a konyhában, és gyakorolom a főzés művészetét is. Természetesen sokszor pálinkával, úgyhogy elég jó kis alkotások szoktak születni.
Ezt mondtad, ezt a Körte a konyhában, meg Barac a konyhában, hogy kb. Ez egy sorozat, ez a ti kezdeményezésetek, vagy pedig ti mellé álltatok emellé a kezdeményezés? Nem, ez nem a mi kezdeményezésünk, mi mellé álltunk, és nagyon-nagyon nagy szeretettel gardírozzuk ezt az eseményt. Aha, és akkor most az idén a Körte lesz, a, hogyha, tehát, hogyha még ezekről a gasztró dolgokról, tehát hogy mondtad ezt a császármorzsát, meg most lesz ez a Körte, hogy miket főztél még, vagy miket főztetek még? Húha, ez egy jó kérdés. Én például legutóbb kísérleti jelleggel főztem gyümölcslevest, amibe tettem egy kis pálinkát, és meglepő, és igen kiváló eredményt értem el vele, de vannak ilyen nagyon furcsa gondolataim, például én már tettem őszpörköltbe is pálinkát, még a vörösbor mellé, és nekem az is nagyon bejött, sőt a vendégeimnek is, úgyhogy én ilyen elvetemült vagyok, tehát nekem a pálinka szinte mindig, mindenkor. Oké. Van egy, ami viszont a sajátod, a saját legvadabb párlatok kiválasztása. Ez egy szuper izgalmas téma, mert a vadak, ugye most ott a vadpörkötre átkötve a vadgyümölcs pálinkákra, na ennek mi a sztoria? Tehát, hogy ez hogy alakult, és mióta van, és mi ennek a tematikus felépítése? Uha, na hát azért tudsz vadakat kérdezni, valljuk be. A vad párlatok, ez úgy alakult ki, hogy én nagyon-nagyon szeretem a vadgyümölcsöket, illetve az ebből készült párlatokat, pálinkákat is, és ez nekem határozottan szívügyem, és éppen ezért úgy gondoltuk Viktorral, hogy csinálunk egy külön díjat, amit a versenyeken a Pálinka Angyal külön díjként, mint a verseny legvadabb párlata átadjuk. Ez természetesen ugye egyfajta jelképes dolog is, de adtunk plakettet is, és az első ilyen az Perkátán volt, aztán Etesen, Mohácson, úgyhogy nagyon remélem, hogy ez így fog folytatódni. Én biztosan örök rajongója maradok a vadpárlatoknak, úgyhogy rajtam nem fog múlni. Na, akkor tudjuk meg, hogy mi Zinának a kedvenc vad gyümölcs pálinkája. Hát ez sajnos nem mondhatja meg. Nem mondhatja meg. Sajnos nem mondhatja meg. Főleg azért, mert nem tudna sorrendet mondani, mert minimum három van. Ami neki nagy kedvence. Úgyhogy, de egyébként, aki nézi az oldalamat, az tudja. Az, oké, és hogy történik a kiválasztása a legvadabb vad Zina pálinkának? Természetesen kóstolással. Ez jó, hát igen, ez kötelező, rettenetes munkaköri kötelesség. És akkor itt, tehát, hogy ezen belül te inkább a tiszta, vízszínű pálinka híve vagy, vagy pedig jobban szereted az ágyas, vagy az érlelt pálinkákat, vagy nincs ilyen benned? Bevallom őszintén, nekem az ágyas pálinkák egy picikét távolabb állnak a szívemtől, mint a nem ágyas pálinkák, hogy ilyen szépen fogalmazzak, de abszolút nem vetem el ezt a dolgot, és az érlelt pálinkákat nagyon-nagyon szeretem. Az, hogy egy pálinkának éppen vízi színe van, avagy sincs, nem ez alapján fogom megítélni. Nagyon szívesen megkóstolgatom őket, és hát ugye nyilván, ami nekem a pálinkában a legfontosabb az, hogy amikor bekerül a számba, ugye már megéreztem az illatát, bekerül a számba, és egy olyan ízorgiát kapjak, hogy azt mondja, hogy ez aztán, ez a vadság ne továbbja. Igen. És akkor oké, hogy a vadakat nem árulod el, hogy mi a kedvenced, de akkor így általában a pálinkák közül te inkább a klasszikus ízeknek a rajongója vagy, vagy pedig a különleges, nem tudom, fekete berkenye, vagy tűztövis, vagy nem tudom. Fekete berkenye, úristen, igen. Tehát, hogy te inkább akkor különleges pálinka párti. Én bevallom őszintén, hogy a klasszikus pálinkákat tekintve gondoltam itt, amire te gondolhatsz, mint Barack, mint Szilva, mint Körte. Például a piros vilmost én nagyon-nagyon szeretem, de bevallom őszintén, hogy nekem a Barack pálinka az abszolút kívülesik az érdeklődési körömön például. Úgyhogy
Igen, tudom, tudom, és mindig szokták mondani, mert hogy a jó kis kajszivarat pálinka, de én inkább rajongója vagyok a vadabízeknek és az érdekesebb bízeknek. Oké, hát tényleg akkor egy unikum vagy ezzel a barack nem preferálás. Elvetemült vagyok, így is, úgy is, ennyi. Még egy dolog, ami izgalmas számomra férfi emberként, hogy a Pálinka Angyal túrákat is szervez, és most a legutóbbi éppen lányok voltak, és lányokat vittél pálinkázni. Hú, ez elég hogy... durvá hangzott, hogy a lányokat vittem. Igen, hát lányokat is viszek, bevállalom, semmi baj. A lányokat vitted pálinkázni. Hogy veszünk tudomást erről, hogy lesz pálinka túra, és ezen pálinka túrán mi történik? A pálinka angyal túrákon az történik, mint például a legutóbb ugye a lányok, akikkel együtt pálinkáztunk, ők nagyon-nagyon cukik voltak, ugye hát ők régi barátaim, és tudomást szereztek arról, hogy hát ilyen lehetőség van. Mondtam, hogy természetesen, hogy van, hát akkor nekik ezt mindenképpen ki kell próbálni. És akkor így mondtam, hogy rendben, akkor én megmondom, hogy ehhez a pálinka, vagy ebbe a pálinka főzdébe megyünk, ehhez és ehhez a mesterhez, és hát természetesen így az odalátogatásunk alkalmával ők azt gondolom, hogy olyan barátságos fogadtatásban részesültek, és annyira jó és pozitív élményekkel lettek gazdagabbak, hogy úgy hiszem, hogy még az is megtanulta a pálinkát szeretni, aki egyébként úgy jött oda velünk, hogy hát a pálinkából ő egy kortyot nem iszik, hát ezt nem gondoljuk komolyan, és mégis. És rájött, hogy tényleg van olyan, ami neki nagy kedvence lesz. Tehát, hogy ez úgy működik, hogy mi oda megyünk, megnézzük a főzdét, megnézzük, belátogatjuk az egészet, megnézzük a főzés menetét, jó esetben ugye éppen akkor főzés is van, ami egyébként iszonyúan érdekes, és a lányok teljesen szájtátva bámulták, hogy jé, mik vannak és mit történnek egy ilyen helyen. Illetve természetesen kóstolás is van, és a kóstolók alkalmával az adott pálinkáról nagyon sok mindent megtudnak. Akkor ez lett volna kérdésem egyébként, hogy akkor picit szakmáztok is, amellett, hogy pálinkát kóstoltok. Abszolút, abszolút. Hát illetve azért valljuk be, hogy az én baráti körömben is ezek a hölgyek nem nagyon találkoztak még ilyen típusú pálinkákkal. Tehát a kerítésszaggató, guggolós, kalapcsapkodós, ezekkel már mind, de ilyesmikkel nem. És hál' Istennek rettentően érdeklődők és nagyon kíváncsiak, úgyhogy mindent is megkérdeztek szerintem, de szó szerint mindent is, és mindenre választ is kaptak, úgyhogy azt gondolom, hogy a pálinkának ismételten nőtt a rajongótábora. Ez a pálinka túra egyébként ez egy főzdébe van, vagy pedig ez mindig másik főzdébe mentek el, és hogy mentek el? Tehát beültök három autóba és elmentek, vagy ez egy nagyon nagy szervezett dolog? Ez abszolút szervezés kérdése, illetve azon is múlik, hogy hányan megyünk, kisebb csoport, nagyobb csoport. Például ugye legutóbb mi nem autóval voltunk szánt szándékkal, hogy mindenki tudjon kóstolni, hanem természetesen vonattal és taxival. Úgyhogy ez szerintem egy külön móka, főleg hazafele már, igen. Ez, mondanám, hogy vállalhatatlanok voltunk, de természetesen nem, mert hölgyek vagyunk. Úgyhogy ez körülbelül így zajlik, de minden dolgot meg tudunk oldani, tehát nincs számunkra lehetetlen. Úgyhogy az eljutást, odajutást, visszajutást, és nem egy főzdéről van szó, hanem többről. Tehát természetesen nem egy konkrét főzdét látogatunk folyton, hanem többet is. És Zina, ez valamilyen rendszeres dolog, amit te rendszeresen szervezel, vagy pedig amikor van rá igény, akkor te ennek az élére állsz, és akkor megadod az opciókat, a lehetőségeket? Azt mondanám, hogy a lehetőség az mindig itt van, és mindig nyitott, tehát hogyha valaki szeretne jönni, akkor megbeszéljük, hogyan, mint, miként, és az összes többit azt mi leszervezzük. És akkor ez egy, nem tudom, hogy délután, egy 3-4 óra hossza, vagy hogy... Hát inkább egy picit hosszabb program, jó? Tehát ezt azért úgy kell számolni, hogy főleg, hogyha esetleg nem budapesti főzdéről van szó, akkor azért azt úgy kell számolni, hogy azért ez egy jó 6-7 órás program. Utazásostól
mindenestül, ugye főzdelátogatással együtt, kóstolással együtt, azért ez egy picikét nagyobb lélegzetvételű. És ezek általában kereskedelmi főzdék, vagy kereskedelmi főzde, magánfőzde, mindenki szóba jöhet? Abszolút mindenki szóba jöhet. És mi a tapasztalat, hogy mi tetszik jobban a túrázóknak, a kereskedelmi része, vagy pedig a magánfőző része? A pálinka. A pálinka, a jó pálinka. Erre ezt a választ tudom neked adni, a jó pálinka. Oké, Zina, azt szeretném kérdezni egy utoljára, hogy ugye a Viktorral ti ilyen szimbiózist alkottok, én nekem az a meglátásom, vagy azt érzékelem. Remélem a Viktornak is ez a meglátásom. Sose lehet tudni. Hogy mik a további terveitek? A további terveink között szerepel egy online oktatás, illetve egy online képzés elindítása, ami szerintem jelenlegi helyzetben, ugye tekintve ezt a vírust, egy abszolút remek jó dolog. Nagyon reméljük, hogy ez most szeptember elején is fog indulni, illetve szeretnénk tovább csinálni és tovább vinni a Pálinka Angyal túrákat, és az összes többi olyat, ami ebbe tartozik bele. Természetesen ugyanúgy népszerűsíteni a pálinkákat, és minél több helyre, főzdéhez, magánfőzőhöz eljutni, megnézni azokat is, ahol még nem voltunk, megtapasztalni a pálinkákat, és fejest ugrani a pálinkába, meg a gasztronómiai élvezetekben. Ez a tanfolyam nekem nagyon felcsillant. Milyen tanfolyam ez? Egy pár szót, részletesebben tudunk erről beszélni? Milyen tanfolyamot fogtok szervezni? Azért nem tudok róla neked most többet mondani, mert ez még abszolút szervezés alatt van. Próbáljuk az oktatókat ugye kicsit behúzni a köreinkbe, és ezért nem tudok neked erről többet mondani, de ha legközelebb beszélgetünk, akkor nagyon szívesen elmesélek. Na jó, csak hogy ez akkor egy ilyen nagyon mély szakmai pálinka tanfolyam, vagy pedig gasztronómia, vagy nem tudom, tehát hogy a csoki kóstolás, vagy milyen tanfolyam ez? A csoki kóstolás az maximum akkor lesz, hogyha pálinkás csokit kóstolunk, de igazából ezek olyan tanfolyamok, illetve olyan oktatások és képzések, amit az egészen amatőrök és érdeklődők is élvezni fognak és szeretni fognak, illetve egészen kemény szakmai része is lesz ennek. Tehát, hogy ez egy ilyen kicsit azt mondom, ez egy ilyen hiánypótló felület lesz. Oké, szuper. Hát akkor majd bővebben hallunk róla, meg látunk róla. Én, amikor kérdeztem, hogy hol találkozhatnak veled az emberek, nekem azt mondtad viccesen, hogy a buszon például. De amúgy, igen, volt ilyen, hogy akár a buszon is találkozhatunk. De amúgy, tehát, hogy mik az elérhetőségeid, amiken ezekről a túrákról, rólad, a Körte a konyhában, a mindenről lehet tájékozódni. Fel szoktuk tenni ezeket az információkat, hogy hol szoktunk kóstolni, melyik főzdébe látogatunk el, illetve kihez látogatunk el, hol szoktuk a promókat forgatni, hol lehet velünk találkozni, akár gasztronómiai, akár pálinkás eseményen. Úgyhogy aki figyeli a weboldalunkat, illetve figyeli a Pálinka Angyal oldalát, mindig napra kész lesz ezekkel az információkkal. És nyissa ki a szemét, mert még a buszon is találkozhatunk. Igen, Instagram az is nagyon fontos. Így is van. Okay. Az egyik legfontosabb felület. Zina, mit üzensz az én követőimnek zárszóként, búcsúzóul? Zárszóként és búcsúzóul én annyit mondanék, hogy élvezzétek, szeressétek a pálinkákat, és kóstoljatok minél több kiváló pálinkát, és természetesen kövessetek bennünket, ez a legfontosabb számunkra, és vegyetek részt a Pálinka Angyal túrákon, és puszi! Köszönjük szépen, a Pálinka Angyal volt a mai vendégem. Sziasztok! Köszönöm szépen! Szia!